Na, szevasztok! Szép estét! Még nincs is este, szép délutánt. Nem Giant Assisters lesz, nem komodoros játék. Szia Wolfbe! Szaffi kisasszony, hello! Na, a MeszQ betámogatott minket egy ilyen játékkal. Töki, ne lopjad a esőgatyámat! Hé! Mindjárt jövök, mindjárt. Hé! Engedd! Az összes körmét beleengedte az esőgatyába mindentől. Már nem esőgatya. Szia Dalma! Szevasz Erik! Szevasztok! Na szóval! Hát mondjuk nem tudom mennyire... Menj tovább, Bab! Nem tudom mennyire real time, ahogy nézem, lehet, hogy nem. Nektek szaggat, mint az állat, nem? Vagy ezt csak én látom? Szaggat a stream. Jó, menj odébb. Majdnem mondtam, hogy mi. Menj odébb a farkaddal. Megnézem, hogy lejjebb lehet-e venni bármit. Hát... 7-20? Nincs 7-20. De 7-20. Elfogadjuk. Mindjárt megnézem milyen. Akadgatt a dolog. Most? Most már mint a normálisabb lenne, nem? Mi van, Szafika? Mi a baj? Mi a baj? Mindjárt még nézek rajta. Most direkt állt meg, nem kell aggódni. Nem kell aggódani. Mindjárt megnézem, hogy mit tudok kifelé. Aha. Kifelé menet közben semmit. Most milyen? Hova vissza? Nem. Szerintem itt az van, hogy nem tud ekkorát streamelni kifelé, de most visszavettem a felbontást kisebbre. Amúgy nincs rajta semmi. Várjál, van haladó beállítás. Aha, ezeket az élsimításokat nem teljesen, csak félig. V-szinket akartok? Nem tudom, hogy az lassít, vagy gyorsít, azt tudom, hogy az azért kell. Szevasz Lord, hogy ne törjön a kép, de hogy az lassít-e, azt nem tudom. Mindjárt nézem közben. Nekem jónak tűnik. Itt a kepernyón. Még majd azt mondjátok, hogy hangos-e vagy halk a játék. Jó, hogyha van neki hangja. Én nem szeretem az olyan gémeket, mikor olyan rohadt halk, hogy semmit nem hallasz a játékból. Öcsém, elfoglalta a helyet. Jó. Irányítás, mi volt? Erről csináltam magamnak egy print screen-t. Jó, majd meglátjuk, fingom nincs. Kell majd menteni? Nem lett jobb? Ezt most elég rég nem írtatok semmit. Nekem itt kicsibe a labsbe tök. Most jó. I'm getting old. My name is Azt tudom, hogy... Sonny Featherland. Ja, közben an story. investigator for 20 years, and once the star of the predatory division of the Clawville Police Department, one half of the legendary Chicken Police. But buying a pack of smokes is more than I can handle right now.
Maybe I should just lay low. Yeah, I'll do that. The most colorful place in the wilderness. For all the gods, what bullshit. The last clucking color left this city years ago. And slowly I'll turn gray too. Fú, brutál jó a design. Hey! Still, what Most I épi expect? jó. We're living in a vast experiment, and don't even notice that everything got clucked up a long time ago. We believe in this wonderland of peaceful coexistence. Wolves and sheep, chickens and hounds. Yeah, sure, why not? It's just ridiculous. The dog eats the chicken. It's in our nature. I'm not propping up the illusion anymore. 121 days, and it's over. Szokásos. Retirement. What could possibly Figyelsz, go Kecskemét, wrong? köszönöm a követést. Mégis mi vagy történet? Tipikus. Ah, crap. My office lock is a piece of shit if a dame can pick it. She stood in the darkness. The light painted stripes on her body. It whispered secret little things that were never there in the first place. But she was no zebra. Reality was just a light switch away. Elizabeth or Charlotte? I was sure she'd have a sophisticated sounding name. She had a bygone look in her eyes, older than this ancient building, and perhaps the whole city itself. Or maybe I'm just drunk. But she was the first womanly thing in my place for a long time, so I had to give her a chance. Fú, ez nagyon jó ez a játék. Nem elég, hogy magyar a szövege, én úgy tudom, hogy magyarok is csinálták. Ha jól emlékszem. Ja, hogy már mi vagyunk. Mindent jól. I wanted to travel the world when I was a kid, but I think I'm gonna end up dead in here whether I like it or not. Behind that door lies the kingdom of dirty clothes, cigarette butts, and empty bottles. The wild gentlemen. Those guys rebuilt the city after the Great Fire of 867. My heroes when I was a little chick. I'm starting to think they should have left Clawville as it was, burned to the ground. Toljam ki full screenbe? Persze, akkor nem lesz arc, akkor Szaffika sírni fog. Szaffi pötyög! Itt esik, vagy kint esik? Itt. Hát én még nagyon-nagyon rég láttam ezt szerintem, mikor There megjelent. used to be star cops a few years ago. Tabloid press, radio interviews, and even a book series. I don't miss those days. Of course, Marty, my old partner, would disagree. He just loved the spotlight. Szevasz, Havas Maci! Egyébként erről a játékról jutott eszembe, hogy csak be kéne majd fejezni a Silent Age-et. This is one of the most beautiful memories from my old life, before Molly left me and took our daughter. Végignézzük, jó, a szövegeket. M.B. Kell a Davis, fej. the eternal king of jazz. The photo is from the days of jazz prohibition. I only heard the old man live one time, but I'll never forget that night. And not only because I woke up at the harbor without my gun, my badge, and my pants.
Beállítottam direkt nagybetűsre. Igen, felirat kell vagy arc? A feliratot direkt fullba kinyomtam, ami kifér a csövön. Jó, mondjuk ott lehet, hogy pont belelóg az a szar. Nem lóg bele. The best ones always leave first. I saw that in the window of a shoe store. I never understood it. Or what it had to do with shoes. Ez kurva jó. Előbb megnézünk mindent, mielőtt a csajt. Whatever's inside is gonna stay there forever. Ez egyébként a saját lakása, és így kb. Ilyen a dologgal kapcsolatban, hogy csomó mindenről nem tud semmit. Nem, meg gondolom itt majd párbeszéd lesz, előbb megnézzük a többit. I promised myself I'd write a novel one day. She doesn't seem so dangerous that I need to grab my gun, but you never know. Rohadt jó a szinkron hang. My wallet and my badge. The wallet is real, the badge ain't. Chief Bloodboil took mine, so I got this one out of a pack of cornflakes. Just in case. A kamurendőr. Maradhat így szerintem, de jó, akkor marad így. Havas Maci, nyomjuk ezt a Chickent. Nem komodoros játék. Az utolsó szál. Azért fölvesszük. Oké, mik vannak még? Ott semmi. Books I'm never gonna read. Maybe nobody ever has. I don't see colors anymore. Only emptiness. Everything faded. I need another drink. Na, illetve még nézzük meg a telót. Ja, itt majd lehet telefonálni, hát gondolom, nem tudunk semmilyen számot, szóval valószínűleg egy csaj fog mondani valamit. Azt mondja. Who is this dame anyway? And what the cluck is she doing in my apartment on New Year's Eve? Hát még nem hallgatjuk ki. Let me introduce myself. My name is Deborah, Miss Deborah Ibanez. You're mistaken, ma'am. Oh, really? Please enlighten me, Mr. Featherland. I'm not a private eye. I'd recommend Mr. Philmar Lowe instead of me. He's a nice guy. Szóval CH. Ugye nem baj, ha nem olvasom fel, nem akarok azzal lassítani a dolgokat. Mi? Megvettem egy makettet. Azt mondja, le kell teszteljem a festékfújó. Na, vettél fújót is hozzá? Meg a többi kütyüt, ami már 1000 éve megvettem hozzájuk. Jó lesz gyakorolni. Na. Van terve egy 89-es McLaren Forma 1. Fú, de király. Na, akkor látom, belelendültél. Szóval nem olvasom fel. Remélem, hogy olvasható. Look, miss, I work for the police and I'm currently on leave. I couldn't accept private commissions even if I wanted to. Not even from a classy dame like you. Am I that easy to read? Megy a sunnyogás. That's my job. But tell me, since you've invited yourself in, would you like a drink? I don't usually drink. Well, I've got to have one, and it'd be rude of me to drink alone. So,
Maybe some sherry? If you insist. But bourbon, please. Ah, thank the wild ones. That's all I have. What a coincidence. Akkor a kamu. So come on, spill it from the beginning. Kíváncsi leszek, hogy mi lesz a sztori. Ja, amúgy jó lenne, ha tudnék csinálni belőle műsort, de a kompresszor kint van a műhelyben, sajnos ott meg nincs net. Hát, vagy veszel egy ilyen kis kompresszort, ami meg kigyullad az asztalon. Amúgy jó, lehet vele fújni, csak kigyullad az asztalon. Na, be lehet menni esetleg a hálószobába, vagy ezt... Sort of. Vagy valami olyasmi férfi lakás kupleráj. Mi ez? Miért nem lehet? Kihallgatni nem lehet, megnézni megnéztük. That's better. Now, if I understand Ja, hogy már correctly, ittak. your mistress is receiving threats. What kind of threats exactly? It's a very strange matter. First, there were letters. Then it came printed on a wine bottle's label, sent as a gift. Then carved into a brick, thrown through the window. And finally, they painted it on the wall of the house in giant red letters. Az vagy kb. Ennyi is az olasz tudásom. Pedig pár hónapja tanul. Én azt hittem, tudsz olaszul jól. Sűrített levegős palack hamar elfogy. Szerintem az pénzkidobás. Többet érsz fel, hogyha elmész egy kútra és felfújsz egy nagy valami tartályt. Szerintem. I think it's time to dig a little deeper. If you don't mind, I'd like to ask you some routine questions. Please, that's why I'm here. Na, gyerünk. Ezek mik? Ja, ezek a... Jó. Tehát akkor eddig van egy... Aha, van egy emberünk, helyünk az... Ez a hotel. Aha, ezt gondolom, ahol most vagyunk. Nyom. Oké, ezt tudjuk, hát ez nem sok. Térképünk nincs. Mi van a táskánkban? Ja, ezek a cuccok. Fontos tárgy. Oké, hát ez marha fontos, főleg ez a görbevagó. So, this is the part where the interrogation comes. Like in those detective movies. Egyébként mi az, ha nem fújom le alapozóval, az mekkora baj? Mennyibe lesz rosszabb? Most nem szeretnél olvasni, csak nem tudom kitől. Hát másmilyen lesz a festéknek a, hogy mondjam, a felülete. Könnyebben megfolyik. Meg ilyen kis rücskös lesz. Szóval jobb, muszáj lenne lefújni egy kis alapozóval. Szia Blanka! Egyébként, ha nem fiam, ja igen, azt mondja, ha amúgy olaszul azért tudok, csak még így kb. Középszint alatt egy kicsit. Szóval azért is jó, mert hogyha nem tudod annyira lezsírtalanítani, már pedig nem tudja az ember annyira lezsírtalanítani. Az alapozók még az ilyen kevésbé jól letisztított felületre is jobban tapadnak. Hogy tuti meg tisztábbak lesznek a színek rajta. Hogyha mondjuk szürke vagy ilyesmi a maketted, akkor mondjuk egy ilyen pirosas narancsárgával fested, akkor az ilyen szürkés lesz, hogyha nem fed. Nem fed rendesen. Mi az szól akkor most a kikérdezés, hogy a detektív filmekben? Azaz. Az jó, kikérdezzük.
Ja, hogy így vezet rá a cuccra, hogy akkor az... És akkor itt már nincs több. This is the Aha, Something like igen. that, Deborah. Oké, akkor ez itt. Kérdezni még nem lehet. Kihallgatjuk. John Doe. Fókuszálj arra, amit megtudtál a célszemélyről. Gyanúsnak tűnik. Fingom nincs, hogy gyanús-e. Gyanúsnak tűnik, gyanús vagyok. Ja, értem, aha. Tehát, hogy akkor ki kell nyaggatni, hogyha gyanúsnak tartjuk az arcot, akkor ki kell faggatni. Erre kell koncentrálni, fókuszálj. Jó, és akkor hogyan kell? I must be cautious and smart. This dame seems shy, which I can use to my advantage. Vissza akartam lapozni, de már nem I ment. must be careful about what I say to her, or I could scare her off. Let's start gently, and when the time comes, we can go in hard. Mondjuk én elég szar vagyok nyomozós játékban, úgyhogy számítok itt rátok. Jó lesz, ha figyeltek. Nincs kibúvó, hogy elfigyeltem, meg ilyenek. Who exactly are you, ma'am? I'm not somebody important. De lehet, hogy nem is kell oda kattintani. Mr. Netherland. You're important enough to Ja, deal with akárhol such a lehet, jó. delicate matter, right? I carry out the wishes of my employer, nothing more. This means simple paperwork, most of the time. You've been thrown into deep water, sweetheart. Tell me, can you even swim? Believe me, this is just as unpleasant for me as it is for you, if not even more. Ja, látom, ott mocorog az a hogy bizonytalan, vagy félénk. Nem, valami biztos magában mondja. Biztosan jól van. Jó, ezt finomkodni kell. Hát ez az egérkábel, de idegesítő. Tudom, vegyek zsinór You're nélkül not itt. very Nem confident. leszek. Are you sure you're all right? Yes. Finomkodunk. Excuse me. I'm just a bit nervous. I've never done anything like this before. Breaking into the apartments of strangers isn't that big a deal. Some people do it as a hobby. Egyesek hobbiból csinálják. Please don't make fun Hát ez of me, rohadt jó. Mr. Featherland. This is hard for me as it is. You're right. Sorry. Egyedül érkezett, úgy értem, teljesen egyedül. Menjünk rá egyből, hol tartunk? Az most jó, hogy középen van a bizonytalan és a félénk, vagy... Mert ugye azt kellene kideríteni, hogy gyanús el, de hát elővigyázatosnak és okosnak kell lenni. Azt mondja, ez a kislány határozottan félénk, amit kihasználtunk. Jó van, akkor még finomkodunk. Még biztos azért mozog itt hemzseg az a kis kérdőjel. Vicces kakas az. Jó, én nem szeretem a wireless-t, megmondom őszintén nekem, nem tudom. Valami, ez állandó lemerülgetés, meg ilyenek. No. Mondja, mi a horoszkópja. Na, mi lesz? Kos, vagy mi ez? Láma, vagy mi a tököm ez? My what? My star sign? I don't see how that's relevant. I like to be unpredictable sometimes. It's an old detective thing. Just answer the question, please. You'll understand everything in time. All right. The dancer. The answer is the dancer. Ja, itt más
horoszkópok vannak, nem ilyen, hogy geek. The dancer. Hát, tovább mit írtok? I see. Thank you. This could be useful later on. If you say so. Most mi van vele? Ah, megy át a félénkbe. Azt mondja, ne játssza nekem itt az ilyet prédát, kis csillag, és kezdjen csicseregni. Hát az már ott bekeményít. Miért éppen? Ez most vajon azért mocorog, mert ez a bevezető, a tutoriál, hogy így kell rámenni? Ez az, azért mocorog, és majd később nem fog segíteni ezekbe, ugye? Tehát most muszáj azt nyomni, amit ő jelöl. Ki az, aki tudja ezt? Vagy mi a tipp? Én mennék ezzel, nekem úgy tűnik, hogy ez még tutoriál rész erősen. Nem válaszoltok? Ugye válaszoljatok? Akkor jó van, akkor. Csak kezdjen csicseregni. I don't like this cocky behavior. Excuse the expression. Kakaskodás. Fú, de jó. Look, maybe it's best if we act like we never met and you gallop out of here on your pretty long legs before I get rude. I can be rude, believe it or not. Fú. I'm very disappointed in you, Mr. Featherland. Happens Sorry. to most people, you know. Ekkor egy paraszt. Igazi faragatlan. Oké, átment nagyon félénkbe, mínusz 35. Fingom nincs, hogy az most mit jelent, hogy mínusz 30. De így kellett végigmenni, ezt tuti. Ha az egyről a másikra állsz, akkor nem az mozog? Nem. Azt néztem az előbb, hogy elkezd esetleg mozogni, de nem. Valószínűleg tutoriál, mert most az utolsó cicörög. Tell me, do you break into strangers' homes often? Gizellával menjen? Hát ha van hazugságvizsgálat. I've heard you're straightforward and... Rude? Yes, exactly. But Hát akkor And mit you're csodálkozik? galloping away from the question, ma'am. No offense, of course. Galoppozik. Hú, és rohadt jó a fordítás. well, what can I say? It's a racial trait. Faj, Everybody has beidegződés. to be good at something. Valami mindenkinek jó You're nektek, right kurva about jó. that. Plusz 5. Fogalm nincs, még nem jöttem rá erre, hogy melyik irányba kellene totál kifektetni a dolgot. De most már, hogyha letámadtuk, akkor most már toljuk szerintem. Mondja maga tőzsgyökeres. És hogy igen, nem azt, hogy tudom egyáltalán, hogy mit akar. Miért nem a megbízója? Why did you Na, come to visit me? Why not your employer herself? hogy vannak a kis patkányok. Ja, hogy ti beszélgettek. Nyomozós játékban én sem vagyok otthon, mondjuk semmilyenben sem. Na, aztán állandóan teszi oda vérem, hogy milyen béna vagyok. Ej. My employer is Miss Natasha Katsenko. She hasn't been leaving her home lately, only if she really has to. How so? Új személy, ja igen. Miss Natasha is afraid. She's scared because of those unwanted messages, and everyone knows who she is. So she's that kind of woman. Burkoltan. I don't know what you mean. Of course you do, Deborah. Thank you, by the way. We're finally getting somewhere. Kicsit olyan, mint a Fort Fairlane. Pont olyan paraszt ez a kakas. We avoided the point long enough. Vagyis mi? Deborah's hiding something, no question. Let's focus on that.
Igen, ezt majd meg kell értenem, hogy ez a detektív méter, ez félénk bizonytalan, és most már rejteget van. Ja, ez nem erre vonatkozott, ezek a benyomások, és megy a mínuszba, tehát, hogy megy a gyanús felé. Ó, sötét. Oké. Mégis mit akar tőlem? Nem. Pontosan mit vár, amikor időt? Nem, honnan tudta meg a címemet? Jó, hát mondjuk mivel detektív, meg zsaru, az nem kérdés. Menjünk rá ezzel. I'm sure it's not intentional, but are you toying with me? I'm not sure I understand you, Mr. Featherland. Hol játsz az Cut the eszik? crap, Deborah. You're a pretty smart girl, and you can't hide that no matter how hard you try. But ever since we've been talking, I couldn't force one single straight answer out of you. I'm starting to think I'm terrible at what I do. I'm sorry, Mr. Featherland, you're right. I'll try to be more straightforward next. I appreciate that, ma'am. Tegyünk úgy, mintha nem talált volna itt. Ja, hogy húzzon a vérbe. Igen, itt megint mocorog egy. De az mocorog, amelyikre rámegyek, plusz, de nézd meg, Szuszi, ha elengedem, akkor az magától mocorog, mintha súgna, hogy ez lehet a dolog. Ez túl rizikos, nagyon nem vállaltam ezt az ügyet. Jó, azt tuti nem. Azt mondja, úgy gondolja, az errefelé munka magának való. Vagy leféle munka magának való, azt ne sakban tartják valamivel. Ki kell belőle passzírozni a választ, ugye? Az van. Stratocaster. A hajam! Tehát húzzon el. Ugye az első, az burkoltan húzzon el, mintha így se lettem volna. Efféle munka nekivaló. Ez biztos, hogy nem, tehát vállaljuk, talán sakban tartják valamivel. Nézzük ezt. Not in the slightest. Minek vállalta? I just can't say no to Natasha. Nem mondhatok már. Akkor sakban van. No, of course not. She's my friend. Fasz. I see. Érezte már magát igazán kiszolgáltatottnak, az nem gondolja, hogy ez az egész egy kissé gyanús. Egyre? Aha, egyre jobban megy le. Jó, ez hány százalékon jár? Azt nem mondja így meg. Addig egy ferós szinkront a játékhoz. Azaz. Jól növekedjenek szépen, szor 3. Ja, növekednek szépen. Ja, az meg valami... Ja, az nem nekem szólt, oké. Don't you think this whole thing is a little suspicious? Look, Santino. I'll explain everything. Hát itt az ideje. About that. You look just the type, sweetheart. No offense. I'll take that as a compliment. Or maybe I'll act like I Csak haven't mindegy. heard it. You see, we're starting to understand each other. Jó, azt mondja, miért kéne hinni neki, ha nem hajlandó teljesíteni válaszolni, mi végre az egész. Azt mondja, Deborah, mégis miért kéne higgyek. Oké, ne legyünk ellenségesek. If you won't come clean, what's the point of all this? But, Mr. Featherland, I'm sorry, sweetheart, but I'm way too old for this game. please, just think again. For me and my mistress's sake.
Tell me, Deborah, why should I believe you at all? Because my mistress trusts you. Should that be enough? If you really like what she thinks you are, then yes. Kacenkó. Hi, tuti macska. Kacenkó. Damn, what can I say to that? Look, I didn't mean to back you up against the wall. You have a way with words, sweetheart. Did you ever want to be a cop? Csillag. No, not is for the crazy. world. Smart answer. Aha, na. Be honest and tell me what you're so afraid of. You know, Mr. Featherland, my mistress's partner is Hobart Wessler. Or as most people know him. Na és miért nem jött be az új szereplő? Ibn Wessler, the Kingpin. Exactly. Aha, most jött be. Feathery gods, help me. Jó, hogy hirtelen meg az arcomba tolta az összeset. So you get it now. The secrecy. To put it mildly, I think I understand it all. Wessler. This little piece of the puzzle changes everything. Jó zsaru, rossz zsaru. Záró gondolat, azt mondja. Ezt csináljuk újra. Ez lehet egyébként, hogy tutoriál volt, és a rángatózókra kellett volna kattintani végig. Hát nem csináljuk újra, nem, nekünk ez jó, nekünk megfelel, szarok vagyunk. Vagyis, hogy én szar vagyok. Amikor jók leszünk, akkor mindannyian leszünk jók. Oké? A szart felvállalom én. Oké. Jó, de itt meg nincs több adat, csak ennyi egyelőre. Mi a kódex? Ja, ez amiket elolvasunk a falon. Igen. Statisztika, az mit mond? Azt mondja, kikérdezés, pontok. 4 a 80-ból. Hú, az elég szar tényleg. Mi az, hogy meglátogatott jelenetek 1 a 32-ből? Ja, hogy ez majd halad. Jó, oké, tehát ennek nem most kell jónak lennie. Oké. Lehet vele még bármit? Legs that go on for days. Deep, dark eyes. Silky skin and voice. You're in big trouble, pal. Rohadt jó. Hú, ilyen ventilátorokat gyártottam régen. Oké, még nem lehet menni sehová. Ja, nem lehet kérdezni. Az se lehet, akkor még beszélni lehet vele. Just go there and file a report. Photos, flashing lights, fingerprints. You know the drill. The evidence is very clear. Even a moderately talented detective could easily wrap this case up. Or just try the phone. 555 111. 5-5-1-1-1, na persze. Mit írtok az utolsó, talán mi az? Összesített érték. Ja. Please, take a look at this. Well, okay. Let's see. Mit adott? I know Molly very well. Please note this when deciding whether or not to accept my assignment. Miss Ibanez is a trusted friend.
Treat her as gentleman. N. Hát az már nem volt meg. Ennyi? Nem lehet megfordítani? Nem. I felt like I'd been hit on the back of my head with a blackjack. Reality tilted. Molly. Good gods. What was her name doing there? I glanced at the opposite wall with the well-worn picture frames. Like an eternally dark hole in the wall. A missing piece. She was wearing a light silk dress and singing a lullaby. The waves caressing her beautiful long legs. Why Molly? Why now? Mr. Sutherland? Mit akarsz? Santino, are you all right? What the hell Van is this kábulva. supposed to mean? I don't know anything, Mr. Santino. My mistress told me to give this to you. She said you'd understand. Don't you? Nem értem. Oh, of course I understand, Miss Ibanez. I get it very well. But this case is becoming more and more confusing. It's starting to look like blackmail. Blackmail? Don't play innocent with me. But All right. When can I visit? visit? Me? Not you. Miss Katsenko. Oh, yes. You can find her at the Tsar Club. Cárklub. Didn't you tell me she's not the social kind? That she's especially unsociable? Or does she only like loud and crowded clubs? No, That she's is right, really yeah. not like that. But she owns the place. Ja, hely. Judging by the flyer, it must be a very busy club, especially on New Year's Eve. I'm sure you'll have no trouble finding Miss Katsenko. But there's one small problem, Mr. Featherland. Let me guess. Mr. Wessler better not know about my visit. Exactly. How did you know? Na, akkor What a lopakodva year's kell mennünk. experience, ma'am. Oh, and please, call me It was a pleasure to meet you, Sonny. Hívjon Nikonnak. Szadi vagyok. I'll talk about the rest with Ms. Katsenko in person. A good friend of mine would be happy to take you home if you'd like. I'd appreciate that, Sonny. Sony a nyúl. Sony the Rabbit. Hol van? Ugye ő Sony? Nem. Nyúl. Régi barát erősen dadogva beszél. Puh, szuper. Karizmatikus és egy rohadék gangster. Szerintem ezeket el kell olvasni, mert vagy lehet, hogy nem kötelező. Ja, itt van egy csomó data. Aha, ezt mind el kell olvasni. Ha, jó színész. És minden teljesít az élményt állít. Oké. Oké, a cárklub, jó. Mi van még itt?
Ja, hogy ezek ketten laknak ebben a hotelban. Ami már lepattant hotel. A Deborah, miért nem zebra? Miért a Deborah az miért zebra? Valami rajzfilmben volt az? Á! 932, na majd ezt felhívjuk. Ez főző, csempészés, információs cél, gócpont. Na ide kell menni majd infoért. Jó. Patkány. Hallod, itt a patkányod. Petkóny. Helyek. Legsejmesebb popsik. Jó. Nem tudom, ezeket mi elolvastuk a falon, szóval ezeket nem akarom újra elolvasni. Ja, de elolvastatom vele, hogy lássa, hogy foglalkozom ezzel a Natasha is meg. Oké, na. Ő még beszél valamit? Thank you again, Mr. Feather. I mean, Sunny. Jó van. Don't mention it, Deborah. Azt I had no mondja, other plans for today, neki. except drink. But tell me, do you have a light? I'm sorry, I don't smoke. Thought so. Jó. Just Még a phone valamit? call and a good friend of mine can take you home. Thank you, Sunny. Hát akkor hívjuk. Ja, nem is kell. Jó, én meg itt erőködtem, hogy megjegyzem. De meg kell jegyezni. Ez kurva jó. Nekünk kell. Ja, akartam kezdeni, hogy hívódik. Hey, Lewis. Köz... Am I bothering you? Legsejmesebb mi volt? Popsi. Öklök voltak meg legsejmesebb popsik. De oda megyünk mindjárt abba a klubba. Van egy olyan szám. Deborah a zebra? Hát, simán lehet. Could you come over? I've got a favor to ask if you're not busy. For you, anything. Just a minute. Na, mindjárt jön. Lewis arrived a few minutes later. He lived in the rooms above, so it wasn't difficult getting here. Not to mention that he's a rabbit. It was a quick hop. The Atlas Hotel was his inheritance. Csak egy ugrás It is was kész, once a egy jó. well-renowned place, but not anymore. The last economic crisis ruined it, and now, besides me, he was the only resident of this enormous place. Thanks for being so quick, Lewis. Can you drive Miss Ibanez home? I have some things to take care of. Of course, Sonny. You know anything for you. Thank you for being so considerate, Sunny. I appreciate it. Don't mention it. Goodbye, then. So long, Deborah. Before I visit the club, I have to take a detour. I've got a feeling that this case isn't going to be a one-man job. And there's only one bird in this city I can trust. My ex-partner, Marty. He's going to be at the station. I can only hope he'll be willing to talk to me. Szóval Martit keressük. Marty McFly. Na, új info. Mi az új hely? A rendőrség.
Húsdaráló. Nagy sötét épület. Apró kétes alakok. Jó. Jó. Oké. Tehát akkor előbb megyünk a rendőrségre. Vagy a őrs, vagy mi a tököm. Jó. Hogyan indulunk el? Menjetek már, húzzál már el. Köszönök, pajtás, csá. You got anything planned for today? I thought I'd visit a nightclub. It's New Year's Eve after... Well, I didn't mean to hold you up. I'll ask a favor of you someday. I owe you a lot of those, don't I? That's true. I Szia, don't Robin! deny it. Szép jó... Neked is szép jó estét. Este van? Hát már 7 óraja. Ez milyen játék? Nem látom a játék nevét. A címbe benne van. Csak a szokásos helyen néztem, és nem volt odaírva. De a címbe ott van. Chicken Police. Chicken Police. Na most megijedtem, hogy nem írtam ki, pedig ki van írva. Na vigyed már a csajt! Öcsém! Ja, ez már csak ismétlő magát. Csaj! Feel free, Sonny. Egy nyomozós játék egyébként. Ilyen point and click kalandjáték. Aha, megkaptuk a térképen, hol van a jelenet típusok. Fő jelenetek, a fő jelenetek, történet tovább. Az kemény. Limitált jelenetek. A limitált jelenetek csak egy bizonyos ideig vannak nyitva. Hát ez bizonyos... Jó, ez nem kötelező, zárt jelenet, azok a helyszínek elérhetetlenek. Jó, tehát majd kinyílik, ami kinyílik. Oké, top tip. Akkor menj tovább a történetben, ha már megbizonyosodtál, minden limitált jelenetet láttál, amit akartál. Jó. Nem a címbe szokták írni, hanem a chat alatt. Hanem a cím alatt. Ja igen, de nekem ott jazz chatting van szándékosan. Mert miközben dumálunk, meg együtt játsszuk tulajdonképpen. Ez nem gaming. Akkor jelenik meg ott, hogyha a jazz chatting helyett beállítom a játéknak a nevét. Csak mi ezt jazz chatting alatt nyomjuk. Mert hogy beleszólhattok nyugodtan, sőt jó lenne, mert helyenként szerintem rohadtul fogalmam nem lesz, hogy merre kell menni. Kemény napod volt? Na. De rohadt jók ezek a képek. And I was driving, half drunk, risking my whole life's work. But still, it didn't feel any different. Every day was the same. And the 121 days I had left till my retirement seemed like an eternity. When I look out the window of the hotel room I call home, I see the same thing every day. A woman in a red nightgown dances slowly in circles to smooth music. The 9 o'clock show, with a glass of cheap bourbon and the red gown with the silent music. In the meantime, the proud city of Clawville is slowly eating itself alive. And we're still here, with nothing left to lose but our sanity, while others, the smart ones, had already gone. Molly. Does her name really upset me this much? All those years of solitude, and I still jump without question every time I hear it. And then there's Marty, my ex-partner, who hates me. But I know I have to speak with him, no matter what.
Why do I feel like the past is watching me on this goddamn night? Ja, egy csomó magyar név, mert hogy magyarok. Magyar játék. 7:45-től 15:30-ig folyamatosan szünet nélküli leltározás. Fú, de utálom a leltárt. Nem tudtál lenni és inni. Hát akkor gyere picit punnyadni itt. We survived the night the press called the Bloody New Year. Forgotten by Clawville, but not by us. We both left parts of ourselves behind that night. Marty McChicken. Azaz. De akkor most már tudsz kajálni, nem? Most már otthon vagy. Hát az meg miért jó? Hát átszúrta az esőkabátját. De neki is. Hát ez... Baromi jók a grafikák. Phyllis and Roy's. Two hedgehogs with an arrogance typical of novice cops. They're as prickly as they look. Officious little shitheads, but harmless. Well, look at that. Hey, Sonny, what you scratching out over here? I heard the big boss threw you out. Kapirgálsz. Mit kapirgálsz errefelé? Tough luck, boys. I may not be on duty, but I'm still a cop, just like you. Well, more than you. Jóval inkább, mint ti. Hey, you don't have to be so peckish, old man. Csip kell lődni. You're on luck. Blood boil's not in tonight. Malloy is in charge. Oh, God. That clumsy buffalo is here tonight. If he doesn't end up in a cell again, he's lucky. You got it. You looking for Marty, eh? I see you're still the brains around here, Phyllis. Yeah, I'm looking for Marty. Birds of a feather flock together. Hadarat tolláról. I see you're still the funny guy round here. You'll find the giant feather duster at the shooting range, as always. Hogy fehér tollpárna. A lőtéren találod, ez kész. Hey, Royce, I'm telling you this because maybe you'll be able to understand. If this prickly shithead makes another racist remark, I'll strangle him with his own raincoat. I'd love to see that. Hey, whose side are you on, you jerk? Bunkó, kussaj bunkó. Back in the day, I used to patrol the city streets in one of these. I don't miss it, but it used to have its advantages. Hát ez egy teherautó, nem? Vagy ilyen kis teher. Ez járőrkocsi, ilyen dobozos. Here we are again. Felüdülés. Clawville Police Department. Jaj, mindjárt olvasom. Good at history, but if I'm not mistaken, this place has been a church, a hospital, and even some insane cult's secret hideout over the years. Anyway, the place holds the secrets of the ages, and some drunk pigs in the basement. Pár perc múlva barátokkal lesz. Ja, mész játszani azt a kis pixeles kertészkedőst. 3 órás, az nekem felüdülés. Na, hát akkor majd jó játékot neked. Bármely a fenomenális hentes tokányt főzött. Hú. Én még bolonyait ettem. Bolonyait csináltam magamnak. Megint egy kicsit túlméreteztem. Kukorikótkoda. Szia Dobizán!
Kukorikot koda. Ez lesz a csoda. Ja. Rohadt jó ez a játék. Tojásból lesz vacsora. Fú, hát ez a horror változata a kukorikotkodának, te. Na, megyek is esvézni. Na, hát akkor szia! Jó játékot neked! Az is jó megfejtés, hát igen. Szia, Zsó! Na, nézzük. Mekkora a terep, amit ki kell deríteni. Jó, akkor először a felesleges dolgokat. All it takes is one look, and my comb starts to tingle, which never means anything good. Honor, strength, unity. For the love of the wild gods, I'm gonna be sick. Vannak még tárgyak. Eszmetlen jól néznek ki ezek a dizájnok. Basszus. Marty drinks this shit. I've never tried it, but I'm pretty sure it's gross and probably toxic. Mérgező. Jó, akkor több nincs. Na, menjünk innen befelé. Monica Rosen, receptionist in theory, but in reality, she's doing literally everything around here. Like the beating heart of the PD. She's too good for this place, even for this. Magyar. Kár, hogy magyar szinkronja nincs. Én úgy emlékeztem, hogy ennek van magyar szinkronja, de nincs. Csak felirat, jó a felirat is. Marha jó a hangalatta. Soft and ordinary, but also somehow cold and distant. The kind you'd like to invite for a coffee, but you know would say no, no matter who you are or what you do. Soft and ordinary, but Jó. Azért olyankor kihúzhatná a szürkére, hogy nincs több kérdés. Az a szemüveg izé. Hát ez rohadt jó. Hey, Boss Bird. What are you doing here? Kakas. Shouldn't you be celebrating somewhere? every day's a holiday since I got out of here. I can tell. But what are you doing here? Are you here for a file? You know, I'm a little busy right now. Yeah, you could look after a few things for me, but first I'd like to talk to Mr. Big Beak McChicken himself. Those two prickly assholes told me he's emptying the magazines. Chicken. Like always. And if he carries on like that, he's gonna use up all our ammo. So it would be nice if you drag him out of there. You know how this goes. Egész lőszerkészletet megsemmisíti. For him? You know I didn't mean it like that. Yeah, I know. Okay, so just sign here and you're good to go. Thank you, darling. Don't mention it, Boss Bird. Oké, és akkor ő ilyenkor már nem. Hey, Sonny, is everything all right? Sure, everything's fine, Mon. I'm just Még van. distracted. That's nice. Life is best if you let the adventures take you with them. Jeez, Mon. Don't read so many romantic novels. That was one of yours, actually. From the old Sonny. You used to love saying nice little things like that, remember? Nagyokat és I szépeket try not mondani. to. Kurva jó. We can't erase the past because we are the past ourselves, am I right? Stop that right there. Okay, okay. I'm just joking. Rohadt jók ezek a dumák. Yes, Boss Bird? Nothing. Carry on. I'll be fine.
Just don't make a mess, Leszek okay? helye vagy. Yes, boss bird. Nothing, Just don't. Aha, igen. Kár, hogy nem jelzi, hogy már no. Vagy ha jelzi és nem látom, akkor szóljatok már, hogy Cárkú, Atlasz Hotel. What do you know about the Czar Club? Nothing special. I've never been there. It's a famous place, though. Expensive cigars, unaffordable drinks, pretty gals. All the movie stars and politicians go there at least once a week. And all the big shot mobsters too, I've heard. Yeah, I was saying the same thing. Az Atlaszról miért kéne kérdezni? Hát az a miénk. Ha nem nagy kényelmetlenség egy picit hangosítani a játékon. Ja, persze. Most jó? Én miért kiabálok? Ja, gondolom legyen beszéd. És Still akkor- living in the akkor Atlas? a beszéd az ilyen. Várjál csak... A beszédet akarod hallani, ugye? Az angol szöveget. Akkor itt még nem ugorjuk át, és akkor ugye megnézem majd a... If something Hogyha works, why change szöveget it, akarod. right? Well, if you like it there. Listen, Monica, you could come by sometime for a drink. I didn't hear that, and you didn't say that. Okay, got it. Sorry. Szívesen. Anything else, boss bird? Ezt a csajt nem lehet elvinni. Piálni, semmit nem lehet vele. Most hallható. Jó, szuper. Mert ahogy hallom, a zenéhez képest halkabbra van állítva a szöveg. Do we have a file on Hobart, Ibn, Wessler? Are you kidding me? We have a whole room just for him. Want the key? You can spend the remaining days of your paid holiday in there. No thanks. Never mind. You're a bit sassy today, aren't you? I'm sorry, Sonny, but I'm starting to shed my feathers because of this insane asylum. You know, New Year's Eve and Blood Boil's not here when he should be. Somehow I'm not sorry about that. Yeah, I bet you're not, boss bird. Natasha Katzenko. Interesting name. Is it real or just an alias? It's supposed to be real, but who knows? Good question. We have nothing on her. She's either clean or uses a fake name. Maybe both, but I don't think so. Aside from that, everyone knows what I know about her. Singer, star, the #1 babe in this town, so to speak. Átnyomtam, mert a magyar előbb. Thanks, little bird. It's something. Csipé. Na, erre mit kapunk? Glad I could help. Semmit. Jó van. Na, akkor... Már más nem tudom megpukkantani, akkor megyünk a harcokhoz. Mort Mardigan, a notorious deadbeat. Poor guy's been blind since his teenage years, but that doesn't stop him from running into trouble. What the cluck did he do this time? Poor old lizard. You've seen better days, haven't you? Poor old lizard. Ja, nem kérdeztem tőle. Mort, you scabbiest beast. What the hell did you do? Morty to you, sonny boy. Everything's fine. There was just a bit of trouble in the bar and someone got knocked on the head with a glass. It wasn't my fault. I'm as blind as a bat, am I right? Did that ever bother you, Morty? Listen, sonny boy. Go tell them to leave me alone, eh? It's New Year's Eve after all, and I didn't even do anything wrong. Not that wrong. Where's your little lapdog to get you out of this mess?
Is that little pimp of a midget still sniffing around you? Törpes trici. Jeff is a good boy, Sonny. And he's good to me, believe me. Oh, God, spare me the details. When will you finally realize that little shit's been using you? Oh, of course he's using me. What could a pretty boy like him want from this old monster, eh? Still, Sonny, I have no one else. You understand that, don't you? Even you deserve better, pal. By the way, you look horrible, even for yourself. Are you feeling okay? Well, I'm not what I used to be. But neither are you, judging from your voice. But I'm seeing a doctor, Sonny boy. I really am. Hello, szia uram! Are you? Felnőtt a csatornám? Na, hogy érted? Felnőtt csatorna. Felnőtt csatorna van. Csatorna? Felnőtt a kanál is. Mi a helyzet? Don't need to, Mort. I'm fine. Anyway, if Bubo prescribed you something, don't even think about taking it. Azt beleszed. A szívgyógyszer. I don't talk to that insane owl. Damn right. Ja, igen, igen. Hát növöget. Nálad 20 néző, nálam 15. Meg egyébként szokott lenni a egész 28-30, amikor makettezés van. Szóval, ja, hát úgy csírázgatik. Please, say something on my behalf, okay? I really don't have time for this detective buffalo shit. Hát tök jó, ő nem segít, de azért mi Hey, segítsünk. careful with that. Akkora... Buffalo Malloy is the chief today. Like I care. I'll try to speak for you, but keep it down till then, okay? You don't need this shit, and I don't need it either. Sonny boy, you've always been a good friend. More like a clucking pigeon. Oké, Tell me, Sonny boy, how's Molly and the little chickie? You really know how to hurt a guy. Is something wrong? They no longer live with me, Mort. For a few years now. And to be honest, we're not really in... I'm sorry, pal. I didn't want to reopen old wounds. It's all right, Morty. Let's drop it. Oké, valószínű, hogy ez más nem van. Detective Chow Hound Bosco. He thinks he's a real alpha, but nah, he's just a lapdog. He's not a bad boy, by the way. Egy rossz kutya. He's not a bad boy, by the way. Nagyon jó. Ilyen dumák vannak. Holy wild ones, look what the cat dragged in. Jó, jó. Marha jók a karakterek. Hát ez szőrös a izé. Hello to you too, Bosco. I see you're busy, as always. I've been sniffing around one of the rundown joints. You know how it goes. And boom, this son of a lizard comes flying out the window. I didn't know the lizards could fly. So, Mort was being a bad boy again. Nothing unusual. And you? Still dying? I'm still a cop for another 121 days, Bosco. It's as unpleasant to me as it is to you. All right. No need to bite. I wasn't trying to mess with you. You have Moses and Plato for that. And of course, blood boil. Let's hope I won't run into any of them tonight. Na, most már egy csomó új szereplő van, majd meg kell néznünk őket.
Looking for Marty, eh? Ever since you left, he's kind of lost. He's trying to hide it, but he's not the same bird. Well, I don't think we'll have a teary reunion thinking about how we parted. Let me give you some advice, Sonny. Let him rage. He'll be the same after that. Anyway, he was the one that shot you, right? You should be mad, not him. It's not that simple, Bosco, but we'll see how he reacts. Thanks anyway. No worries, pal. Ez a csávó, aki írta ezeket a szövegeket, ő lehet, hogy ír könyvet is, nem? Kéne majd nézni. Van-e könyve? Tök jó szöveget ír. They're real monsters. Life's a living hell. But it'd be even worse without him, you know? Yeah, you're telling me. Oh, right. Sorry. And how's life without the chicken police? Unfortunately, the worst half is still here. But it's good. It's so uneventful. What a coincidence. Want me to make a scene? No, I'm fine without it, really. Listen, Bosco, do you need this mess with Mort? Like hell I do. Well, what can I do when he's almost beat a fucking giraffe to death? A giraffe? Never mind, it's New Year's Eve. There's a brawl like this in every joint of the city, and you know that. He's just a loser, and also blind. Maybe someone just stuck that broken mug in his hand. Most segítünk a gyíknak. You know that's not what happened. Of course I know. All right, I'll let him go. We don't need him yelling in here all night. I'll write the report and throw him out, but he'd better not end up back in here again tonight. I'll have a talk with him. Gondolom ő már akkor. Keep up the good work. You're a good boy, Bosco. Cluck off, Sonny. Kotlódj innen! Kotlódj el innen! Na, Erik, ez neked való szóvic. Na, kotlódj el! Szia, Ábel! Hát ez kész. Kotlódj! Keep up the good work. You're a good boy. Kotlódjás van. Akkor ő vele még beszélünk, hogy kussoljon, és akkor elengedik. Lizard wizard? Gyíkfej! It will be as soon as I'm out of here. Just sign any bullshit testimony they shove in your face, and you're free to go. Bosco also wants to get through with it, just like you. Thanks, Sonny. Much obliged. You owe me another one, old man, and I won't forget it. You can count on me, sonny boy. I'll help if I can. Kotlódj innen. Lökétek a padlóra le. Aztán kotlódjon. Nagyon jó. Just sign any bullshit test. Thanks. You owe me. You can count. Oké, akkor most aláírattatjuk vele, vagyis hogy rázavarjuk. You're a good boy, Bob. Aha, nem, ez ennyi. Oké, akkor szerintem vele kell. Yes, boss bird. Nothing. Nem, ez... Carry on, I'll... Just don't make a mess. Aha, ő már nem. Akkor itt majd papíroznak magukba. Oké, az őr, itt van még egy felesleg. They say she's clever, smart, and dangerous. We need more of her kind in here. Officer Jardine. Ennyi, aha, ő csak. One of Blood Boyle's favorites. Mainly because he's a dog, of course. Na, akkor tényleg alá kell vele írattatni, de hogy? Várjunk, csak van 15 eseményünk.
Fúha, mennyi személy lett itt hirtelen. Ez ki ez? Sündisznó. Ja, ezek kint a hülye nyomozók, ez a két gyökér. Annyira utálom, mint a kis társashhoz. Nagy és buta. Egy kicsit talán Martira hasonló. Szó sincs a helyen. Oké. Ez a kuta. Bele. Ragadozásaiknál volt. De ragadozásiaknál. Jézusom, ezek a szavak. Mert az a csaj. Ezzel dologra is tud figyelni. Oké. Oké. Ez a gyík. Illetve Varánusz, nem ugyanaz, mindegy, nekünk gyík. Vén és vak. Menthetetlen csőtömeg. Ez ki is volt? Ja, igen, akit nem látunk mostanában majd. A bagoly. Na, őt csak hallottunk róla. B. Bubó. Hát itt a Bubó doktor. És a bagoly a Bubó doktor. Vén, állítás a ronda. Orfilista bagoly. Oké. Itt van olyan, hogy... Aha. Mindent kértünk. Hogyan lehetne a papírt aláírattatni vele? Itt ilyet nem lehet, itt nem, nincs folytatás. Keep up the good work. You're a good boy. Cluck off, Sonny. Igen, ez már ugyanazt is. Just sign any bullshit testimony they shove in your face, and you're free to go. Thanks. You owe me. You can count. We used one of these as target practice once. Not out of disrespect. We were just too damn drunk. Be voltunk rúgva dozzám, mivel hogy lesz egy frak nevük. Ez simán lehet. De itt a Bubó. Magyarok csinálták, úgyhogy egy-két easter egg elfér. Hogy kéne aláírattatni vele ezt? A cuccot. Semmi, ez már csak ismétli önmagát. I'm really not in the mood to meet Deputy Malloy or any of my ex-colleagues from the Predatory Division. Tehát nem tudunk tovább menni. Táskában nincs semmi. A lőtérre kell mennünk, This persze. is gonna be a hard ride. Last time we saw each other, he had a smoking gun in his hand and I was bleeding. I don't know how we can get past that, but it's worth a try. Long thighs and a big gun. That's Marty's idea of a perfect woman. Can't blame him for it. Hello, Cassandra. I hope we'll meet again. Oh God, I'm starting to sound like Marty. That little note down there. What can I say? Classic Marty. That little note down there.
Oké, arra mentem rá a kis cetlire. Ja, hogy az... That little note down there. Ja. Oké, nem lehet külön rákattintani. Jó, akkor lőtér. Mi van itt? Claudia, Suzy... I know her well. Marty calls her Susie, and I have to say, this little she-devil pulled us out of many tough situations over the years. Claudia. Tiny, dark, and angry, and hits you where it hurts the most. I believe this piece is forbidden. Cops can't use it, but this is Marty's personal collection, so it doesn't matter. At least nobody has ever complained. Her Majesty Big Bertha. Or rather, Big Bertha 2, because there was one before her. A sawed-off little broad, but we lost her in a swamp. Marty cried for a week. But once he saw this giant lady here, the balance of the universe was restored. Frankon lőnünk kell. Kérek egy tippet, lőtér elhagyása, kilépés a menübe. Dobj egy tippet, mi lesz? Ja, most jön majd a kislányt lőjük le a atomfizikával a kezébe. Hat lövés után tölts újra stukkered, mint a régi ezt. És mi lesz az újra töltés? Jó, mindegy, majd kiderül. Egyet elcsűrtem, nem tudtam mivel kell tölteni. Anyád! Szerencsétlen elefánt. Kapott egy arcost. Hát mi bajuk van ezeknek? Azt mondja, lőtér 1500 pont. Marty. Most ez jó vagy rossz? Ja, nem írtatok semmit. Oké. Végül is jók vagyunk. Ennyi? Ja, itt most gondolom kapok egy infót, hogy tudok lőni. De nem, még a kakas nem. A kakas az előbb nem olvastuk. Ja, mert most jött szóba, persze. Martin az első, nem mi. Akkor mindjárt lövünk még egyet. Ja, azért hívta párnának. Párnának. Ja, lehet, hogy oda se kell menni a töltéshez, hanem csak simán jobb gomb. Ja, nem kell ott. Sorry! Bocs, hölgyem! Jövök egyel. Rasszáró! Húzzal onnan. Tölts! Vagy mi? Iszonyú lassan lő amúgy. Le kéne nyomni azt a gyíkot. Csak az, hogy 2 500-as lőttem, ami rohadt szar. Aha. Találd már. Jó, de még az a vadbarom egész nap itt lő.
elképesztő lassan cserélt árat. Húzzonnan! Kapja be! Húzzunk! Ne viszkess ott, ahol nem jó. Na! Ezért kellett ide jönni? Ja, nem. Lőtér elhagyása. There's no turning back now, pal. There's no turning back now, pal. Ezt kéne kormányja, mi? Tehát le kell nyomnunk ezt a nyomorékot. Már bocsánat a kifejezésért. Sötétbe fogom csinálni. I was just about to go when you came in, so if you want shooting practice, maybe turn on the lights first. Ja, hát be is lekapcsoltam. Akkor szólsz, mikor lekapcsoltam magamtól. You're right. I'm gonna do that. Kormánnyal. Ezek a hülyék mindenre azt mondják. Erik meg a biorobot. Mindent kormánnyal kell játszani. Még a Máriót is. There's no turning back now, pal. Tehát akkor le kell nyomni. Játszunk már egyet sötétbe. You're right. Ja, itt ez a hülye. I was just about to go when you came in, so if you want shooting practice, maybe turn on the lights first. You're right. I'm gonna do that. Szóval le kell győzni őt? Hát akkor itt éjszakázunk. Hát én már öreg szar vagyok. Öreg rendőr vagyok. Ó, hogy minek jössz ide a pujáddal? Iszonyú lassan tölt ez a gyök. Hát ez meg szarabb. És ez komoly, nem lehet feladni, hogy inkább nem tudjuk, te vagy a jobb. Az a gyík, az fullba mindenkit eltalál. Minden golyó talál. Agy, rohagy meg! Pont behimbi-limbizett. Azt mondta, ha eltalálok egy rossz fiút, akkor visszafele megy az idő. Vagyis, hogy kapok plusz időt. Egyre szarabb vagyok. De nem lehet elhagyni. There's no turning back now. Ha valaki képes a Warzone-t dobbal meg szintivel, akkor ez se lehet. Dobbal meg szintivel, te jó ég! Mondjuk az a kontrollerek. De én nem most frankon, én nem mehetek addig el, amíg ezt nem oldom meg. Ez
Ez rohadt nehéz. Na jó, nem, azért annyira nem, csak... Szerintem ki fogom használni az időt, amikor nem jön senki. És... Igen, ilyenkor kellene töltenem. Hoppá. Igen, igen, ezeket az időszakokat kéne megérezni. Amikor lehet tölteni egyet. Szó. Ja, csak nem annyira lehetetlen. Hölgyem, mit kóborol itt? Bazd meg, ezt a... Faszt. Bocs, nem beszélek így, bocs, csak ezt hülyeségnek tartom, hogy ezt ennyire kötelező itt megcsinálni, és hogyha valaki nem bír, mert... Nem tudom, mert furkó. Ó, hogy már nem figyelek oda, az a baj. Azt kéne jól elkapni, azt az ütemet. Nem lesz meg. Nem tudom, hogy számít-e, hogy fejlővést küldök neki, vagy nem, szerintem nem. Fú, de jó, hogy pont nem lőtt, pont töltött. Ez gyenge. Ó, hogy... Jó, ki? Újra? Nem lehet olyat, hogy... Kezdjük újra, a felesleges végszámvenni. Már egyet lelövök, akkor az tuti rossz. Attól kéne koncentrálnom ennél 100-szor jobban. Bazd meg! Gyökér. De minek jön ide? Hát ez egy lőtér. Mákon volt, hogy nem sült el a fegyó. Az, hogy mire feleszmélek, hogy tölthettem volna már... Megint. De mákon volt. Húzzon, nem. Bazd meg! Szaros 10 000-et kéne elérni. Hát látom.
Látom, hogy mit kell, de rohadt nehéz. Mert ugye úgy van kitalálva, hogy a holtidőket ki lehetne használni töltésre. Ezeket, ha észrevenném, hogy melyik a holtidő. Köszi a követést, mindjárt mondom. Az a baj, a szívgyógyszert nem vettem be. Hát jó, most valamiért jó. Ja, mert nem lövök le humánt. Vagyis nem humánt, hanem ártatlant. Erőnk. Jó, szakadjál meg. Lehetett volna tölteni. Szerintem belassított a játék, mert látja, hogy iszonyú béna vagyok. Baszki! Ott csesztem el. Rohadt elefánt. D-Robi, köszi a követést. Köszi. Azt mondja, amikor van egy friendly tábla, után jön 2 enemy, és akkor kéne tölteni. Tehát hogy mondod? Azt mondja, hogy van egy friendly, utána jön 2 enemy, és utána jön egy szünet. Aha, igen, ezt a mintát nem tudtam. Tehát akkor a le nem lövendő után 2, és utána jön egy töltés. Na nézzük. De azt elcsükkéskedtem, legalább nem lőttem le senkit. Csak arra meg akkor kell odafigyelni, amikor nincs. Húzzá. Majdnem mindig érdemes újra tölteni, amikor csak szünet van. Mindig tele legyen. Na, most úgyse lehetett volna lőni. De már, mi van az egeremmel? Kapok mínuszt a rossz lövésért. Kell csinálni. Húzzon el, kérem. Kisasszony, húzzon el innen. Nincs itt semmi látnivaló. Ha nem lövöm le, akkor megvan. Ha nem lövöm le a tyukot, akkor most boldogan megyünk tovább. Az, hogy beugrik elém. Hoppá! Az anyád esett. Valamennyire felfogtam, hogy mi van. Most rossz ütembe töltöttem, elbambultam. De jó. Kaptam.
De éreztem, hogy... Oké. Húzzunk a lőtérről. Megoldottuk. There's no turning back now, pal. Mi van? Ezt megnéztük, ugye? Itt nem lehet kapcsolgatni semmit. That little note down there. That little Poszteren note. túl vagyunk. Asztalon nincs semmi. Kijárat. Na, sikerült felállítani a kimérő szort. Az mi? Kimóreszort. Kompresszort. Te is mindig félregépelsz, mint én. Na, hogy... Gondolom itt is ugyanúgy lehet, ez is ugyanolyan. Célozni sarkokra, hát ez túl vagyok ezen. Nem értem, gondolom nem kilépés a menübe, gondolom az a játékból lép ki. Ja, most kell lekapcsolni a lámpát, és most lehet húzni a francba. Én ezt nem értem, szerintem megoldottuk. Kompresszor, jaja, összeraktam. Összeraktam a kérdést. Szóval... mi a tippetek? Marty has a dozen. Ez csak elmondja, hogy mik ezek. Hogy lehet választani. I still remember her kiss. What can I say? Linda. Or maybe Lake. Nem, ezekkel nem lehet lőni. Marha jól néz ki. Jó, csak mi a feladat? Marty looks good. Ja. Big and loud and angry as always. Watch. Marty looks good. Mondja, igen. Nem. Ennyi? Ja nem. Hey Marty. Elfelejtettünk beszélni vele. Tiszta dzsúval keze. Oh, well, look who's here. Hello, boss bird. Were you lost? This is the PD building, you know. Lehet, hogy nem is kellett volna megcsinálni a lövést fullosra. Cut the shit, Marty. We're better than this. Well, at least you are. Better than anyone, huh? Marty, come on, let's forget that. What's past is past. Easy for you to say, Sonny. Damn it, Marty, you shot me, remember? I almost bled to death. Hell yeah, I remember. Unfortunately, my aim wasn't good enough. I need your help, okay? That's what you want to hear. Well, it's a start. Okay, I've said it. I won't do it again. Yeah, right. So, are you in? Just for tonight. Small case. We'll wrap it up in no time. Ugye, hogy fura volt, Erik? Hát ez van. What kind of case? A personal one. How personal? Very. The kind of case where if you come with me right now, you're not on duty anymore. Ooh, damn, Sonny, stop it right there. I'm in. That's it? Do you know how boring life is here without your stupid, reckless shit? Soon enough, I'll shoot all the ammo in here out of boredom. Right, so... I'll tell you in the car. Ooh, can I bring Bertha? Bertha jöhet? Ah, for the love of... Marty, this is a routine case. You can't bring your shotgun, okay? Bertha stays. Okay. But at least Susie can come, right? All right, Susie can come.
That's what I want to hear. Martin McChicken. Megérdemeltük. Na. Na menjünk. Still drink coffee? Yeah, my only poison. Except for guns, of course. And women. We could visit our old haunt. What do you think? Oh, a nice cup of Zips coffee and the hot dog. I'm in. Oh, and maybe we'll get into a little fight too, huh? If it comes to that, I'm leaving you without a blink. Oh yeah, like last time? Those were different times, Marty, with a different Sonny. Well, all right. To the city then. You don't have to come with me, you know. Okay, I know. Let's go. Sonny, there's a little problem. Not so little, and it smells too. What the furry hell is Blood Boil doing here? Well, it seems we can't avoid speaking to him. Oh, yes, we can. You have your rifle with you, right? What? Just kidding. Sort of. Ja, itt van a nagykutya. Közben megnézzük, hogy mi volt a két szereplő. Ja, nem csak egy új szereplő. Ki az? A végébe ragasztotta? Nagyon jó. Ja, ő annak a helynek a tulajdonos, ahol kávét issza. Ja. És ez az zip kávézó. Hobdog, nem is az zip kávét iszik. Csókányváros. Na nézzük, mit mond ez a nyomor. The chief doesn't seem to be in a good mood, but he never is, actually. Na, olyan öreg. What a surprise! The two pigeons back together. Itt jó madár, and de without visszacsúszik my a kamerába. permission, of course. Chief Bloodboil. Damn. What was that, Santino? Nothing, sir. What a lovely evening. I don't want to hear your crowing, Santino. What the hell are you doing here? Hey, careful with the racist barking, old hound. Oh, it's getting hot in here. Can we just skip this part? It's New Year's after all. And you're on duty, if I'm not mistaken, Martin. Where do you think you're going? That's it, boss. To serve and protect. Sonny was in the neighborhood and stopped by to say hi. He's a cop too, right? Only on paper, and you know that very well, Detective. I don't want any trouble, boss. I just wanted to say hi to Monica, and then this feather pillow showed up. I invited him to grab a quick coffee. You can allow him that much, can't you? Your coffee breaks usually end up in shooting or brawling, chickens. Oh, just a coffee, boss. I swear. Oh, have a heart. It's New Year's Eve, and I haven't seen my old partner for so long. How touching. You shot him with a shotgun, if I remember. Family quarrel. For all the marrow bones of the world, get the hell out of my sight!
Írjára szállja, már rég nem beszél. Have a lovely evening, Ne járj a boss. szállt. You especially. Fuck off right now, Santino. Húzzon a vérbe. Jó. We can't avoid speaking with the chief first, and it would be nice to say goodbye to Monica too. Jó van, mindjárt. We can't avoid. Ja, vagy... We're leaving, sweetheart. Stay safe, boys. I'm glad to see you two together again. I'm afraid you're alone with that. Hey, don't make me change my mind. You won't, Marty. I bet you can't wait to get mixed up in some serious trouble again. Yep, that's true. I'm serious, boys. Be careful out there. We're big birds, Monica. We can take care of ourselves. Mostly. Okay, but take care of each other, too. Will do, Monica. Yes, ma'am. Jó, azért nézzük már meg, hogy... mik az új... Ki a két új személy? Ja, hát a... köbgyök. Élő lovas szobra. Bár ez egy kutya. Ezt az előbb elolvastuk. Ezt is elolvastuk, ezt miért vette be újra? Jó. Akkor előbb kávéznunk kell. Igen. The hop dog was like the last warning. You can still turn back. Az nem azon múlik, hogy kövér vagy nem. An enormous dog, like a neon god with limitless power over cheap hot dogs, plastic hamburgers, and watered-down coffee. The cold light called me, but I didn't want to get out of the car. If we went in, we were all gonna be pancakes, kept together by cold syrup. Marty's worried look shook me out of my reverie. Oh, cluck. Was I talking to myself again? Szóval, ja, hát attól, hogy kövér, csomó kövér ember van, akinek magas a hangja. Úgyhogy jó az úgy. Azzal mi van ott? Légy fickó. Look at the poor bastard. He's looking okay, Marty. Remember what we saw when we worked at the hive? Wild ones. Don't even remind me. Trying to forget that shit every day. It's been even worse since. I guess you heard about the riots. Who hasn't? You know, people are afraid that the Great Fire will happen again, and those hive houses are pretty flammable. I don't speak of the devil, Marty. But to be honest, I have no idea how this insect matter can be solved. I do. We just open the ghettos and let the insects live among us like they did for centuries. Your heart is pure gold, buddy. But you know it's not that easy. Clawville isn't what it used to be. Maybe he can't understand what we're saying. Or he just doesn't want to talk to us. Which I can understand, considering how most of the animals treat these poor bastards. Indifference is almost as harmful, Sonny. You think I'm indifferent about the insect issue? I didn't say that, boss. I'm not indifferent. I just think we've simply gone too far to even make it right.
It's never too late to change, Sonny. I hope you're right. Nagyon nyomja. Is that the Chitin Blues? Chitin Blues. I think so. It has a unique sound to it, that's for sure. I'd like to visit the Hive again when things lighten up a little. Yeah, and when they welcome cops again. Yeah, right. Is that the Chitin? I think so. I'd like to... Yeah. Yeah, right. Hey, pal. Ez de keményen néz ki. Szia, Cloudbreaker! Nem Breaker, Braker? Még mindig nem tudom, de nem Breaker, azt tuti. Vagy de? Mi ez a game? Ez a... Chicken... Mi ez? Chicken? Mi? Benne van a címbe. Mi ez? Csirkerendőrség. Mi volt? Most hirtelen kiugrott a fejemből. Azt mondja, kövér kakas alatt a fehéret érted. Hát igen, az a nagy darabja. Nekem az jobban tetszik. Én nem tudom a címét. Légy fickó. Breaker lenne. Ja, csak nem engedte neked sem, mert volt már olyan? Vagy csak így alakult? Akkor Breaker. Akkor jó, így meg tudom jegyezni, oké. Breaker. Oké. Én csak szenvedek itt. Ez nem mond semmit, ez a légy? Az a légy fickó, ez sokkal jobban néz ki. Oké. És egyébként magyarok csinálták ezt a játékot. Igen, azért van általános csevegés alá téve. Ja nem, azért van általános csevegés alá, mert itt beszélgetünk közben, meg ti is beleszólhattok, hogyha már elakadok, szóval itt igazából simán dumágatunk. Csak most senki nem akar írni semmit, mert bambulunk a játékra. De amúgy ugyanolyan csevegős, azért van kint a chat. Szóval magyarok csinálták ezt a gémet is. That was a very long time ago, Marty. I was a little chick, and the hop dog had the best pancakes in the entire city. Well, since Zip became the owner, the cook and the waitress, I imagine it's all gone downhill. Egyébként tényleg nagyon hangulatos, baromi jó a dizájnja ennek a játéknak. Mikor megjelent már, akkor tetszett. Csak nem volt rá keret, aztán most a MeszQ azt mondta, hogy odaadja a kódot, hogy nyomjuk élőbe. Úgyhogy neki köszönhetitek a gémet. Vagyis, hogy nem, azt, hogy játszhatunk. Mert egyébként Giant Sisters lenne, vagy Sister lenne, de az se rossz. True. Aha, megint kaptunk infót a csávóról. That's right. I have no idea what that mongrel's doing with it, and I don't want to know, but its aroma is unbeatable. Oké, nézzük meg, miket kaptunk infót. Személy, de ezt egyszer már megkaptuk őt. Ja, most kaptunk hozzá szöveget. Kis stílű bűnöző volt. Most a fővárostól vegyük kávéját. Szóval ő informátor. Csótányváros. Az nem kettő lett belőle a városról. Jó. Hol van még? Még van valami? Itt van még egy. Fú, ez a gitározás, ez nagyon kemény.
Ezek a nevek, kurva jó. Jó. Kellemes hangjuk van a szereplőknek, nagyon. Szerintem elképesztő jó a szinkron. Brutál jó. Talán jobb is, hogy nincs leszinkronizálva, bár azért magyar szinkronhangok között vannak ilyen jók, de talán lehet, hogy ez így a legjobb. Peaceful, isn't it? Because the whole town's probably drunk by now. Maybe that's the only way it can bear itself. Doesn't it remind you of someone? Shut up, Marty. Got you there, old bird. Szívják egymás vérét. Ezt megnéztük. Még van az autó. This wreck belonged to Zip? Well, it's a wreck just like him, so I guess it could. Baromi jók ezek a dumák. De jó az a tábla. Are you sure that thing's a dog? I always wondered. The name Hop Dog is quite a giveaway. Don't you think so, Mr. Detective? Sometimes the most natural connections lead us astray. Who said that? A natural-born genius? Yeah, right. Oké, menjünk be. Ugh, the place is deserted. Poor Zip. You're right. Yeah, the guy's middle name is bad luck. Szerencse. That's for sure. Ismerős. Ilyen jó fej, hát ez mosómeci. Meci? Mosómeci. Mik vannak, miket lehet megnézni? Poszter, hideg kávé, zip, menü. Jó, akkor megnézzük szép sorba. Egy maréknyi tollért. Halott lény nem mesél. Haragj belém, baby. Hát ez kurva jó. A városom lángokban, a gyanú árnyékában nem minden rendőr disznó. Harag belém, baby. Azt nyomjuk le. Nem játssza le? Ez kurva jó, zenéket is raktak a zenegépbe. Gazella, Hagizella. Melyik a jeges? Mi az MeszQ? Azt mondja, jó minden. Medve lesz benne. Gazella. Meg jóságos Ella is. Havas. Ja, értem. Na. Ez itt mi ez? Állj velem, baby, és ez az arcok a háttérben. And voila! The master himself. What a finch. DSP. Sonny, he's a pigeon, not a finch. Ő galamb, nem pinch. Don't make me angry, Marty. Okay, I was only joking. The highlight of my day. Yeah, I can smell it already. How does he make the coffee here so special? Fú, ez gondolom Look majd at that kiderül. mangy trash panda and tell me, do you really want to know? You're right. As always. Vannak dolgok, amiket jobb nem tudni. Fuck. The king. Well, that's a good question, pal. Mi a kérdés?
What insight? Ez nagyon jó. Mi a menü? You still don't eat meat, old man? I'm a rooster, a chicken. Why the hell would I eat meat? I don't mean real meat. I'm not a lunatic. But a meat substitute? There's about 10 different kinds. Have you never tried any of them? Why would I? If I don't eat meat, why would I eat a substitute? Because you can. That's the point. Wild gods, Marty. Stop being such a sheep. Do you fall for those adverts? Substitute isn't meat, Sonny. And if it's tasty, why wouldn't I eat it? I don't care what you eat, but don't be surprised when you lose all your feathers or you try to bite off your own leg one day. Úgy van mit látni rajta. Ooh, a nice pancake with hemp seed, chocolate, and black onions? I'd rather have somebody pull my beak off. Ah, you used to be more daring. Yeah, and my back didn't hurt either. Furry heavens, it's depressing being around you, boss bird. Ooh, maybe a peanut souffle with faux meat. Álhúsos magyarós Oh, stop it, Marty, before I get sick. Ugh, you're just a boring old man. I'd rather be boring than dead. I wouldn't eat here if my life depended on it. I wouldn't eat. Oké, tehát akkor ezeknek így van végig, akkor még lehet, hogy a kávén. This will do. Until tomorrow morning, at least. That's right. Someone once said that everything's backwards in Clawville. The beer's always warm and the coffee's always cold. Well, I guess I'm starting to understand what he meant. Someone once... Jó, oké, és akkor még lehet, hogy a poszter. In another life, I'd love to be a rock star. You're already one, Marty. Ah, thanks, boss. Kids these days and their crazy music. What would old M.B. Davis say to this garbage? Zenegépről nem volt, ugye? Meg akkor erről se. Igen, kimerítettük a szövegeket. Na. He sure didn't get any younger. Or prettier. Szevasz, Főnix! Várod a villamost? Ó, mész haza? Ja nem, te home office-ozol. Kimentél és mentél egy kört, mi? Nyomjuk ezt a jó kis gamét. You think he's still mad at us? Frankly, Marty, I don't give a damn. I wouldn't eat here if my life... Mögé kattintottam. You think he might know something about the case? He knows almost everybody in this city. At least he used to once. Let's see if he still does. Mit mondasz, MeszQ? Kicsit olyan ez a játék, mint annó volt az Eleanor, csak poénosabb. Szerintem aki bemutatta, az talán azt is mutatta, mert ismerős. Megjött a izé? Megjött a... mi az? Megjött a villamosod? Sárga a színed is. Ja, de csak itt sárga nekem a menübe. Mosólicimában. Tényleg még vannak felírva izék. Na, majd gyere vissza, ha már megérkeztél haza. Azt mondja. Yeah. When I first arrested him, he was barely 14 years old. I was a rookie cop. Who would have thought we'd end up like this? Jó, szóval amikor már ilyen négyzetbe ír, akkor már nem beszél Hello, többet. boys. Now, get the hell out of here while I'm asking nicely. Kurva jó hang. Hey, is that how you greet two old friends? Hey, I'm not joking, Sonny. I got a shotgun under the bar.
No, you don't, because if you had, we'd arrest you here and now. Az a tetkó, ami van neki, meg az a köröm. De hogy van? If there's still life in you when you're full of buckshot. It's going well so far. We're just here for a coffee, Zip, okay? Like old times. Nothing's like old times. Haven't you noticed? Yeah, as a matter of fact, it's quite noticeable. Shit. All right. And where'd you blow in from? We haven't been anywhere yet, but we're going somewhere. Ön a sárga sínen közlekedő áramszedős tömegközlekedős jármű telepített operációs rendszer Villam OS-nek hívják. Aha. Igen. Everybody's going somewhere, right? Nem elég ez a játék. Gyötri az agyunkat. How much do you know, Zip? It depends. How deep is it? Bottom of the well kind. Goes down around Ibn Wessler. Holy hell! Wessler? You've dipped your wings in deep shit, boys. If you've got anything on him, don't keep it to yourself. We'd be grateful. Grateful? Maybe you're not gonna trash my joint this time, eh? You know, Ibn's acting strange nowadays. He always believed that if you want something done, you do it yourself. That's how it was for years anyway. And? But now, he left his real estate, the fish racing clubs, the casinos, and the bars to his right-hand man, Mongrel Mick. And ever since, he's been kinda weird, bottomed out, brooding in the seediest joints of the city. Nobody ever knew him to be like this. Weird, huh? Yeah, weird. Do you think it's about a lady? It's always about a lady. Well, there is a woman. Van egy nő a dologban. A szó, amit kerestek, köszönöm. Igen, MeszQ. Az Epic is érdekes point and clicket adott ki a héten. Igen, na majd meglessük. Susi szerint vicces, MB vagyok. MB! I knew it. Embryo. Not like you think. Is this gonna Én cost megköszöntem much? helyettük. Tapsot MeszQ-nak, tapsot! Only a favor, like the good old days. Okay, I'm in. Bekövetlek csak úgy. Köszi a követést. Bekövetlek csak úgy. Oké. Na, mi történt? That Ennyi volt. Natasha's a mysterious woman, a real cursed jewel if you ask me. She came out of nowhere 2 or 3 years ago and landed on the stage of the millions almost immediately. Is that so? Interesting. Na, megint. Yeah, she's got a fantastic voice, makes men go crazy. But we all know that's not what's important. Then suddenly, bam! She got the whole club, just like that. But we know exactly how it was. Szafi nagyon megszerettette ezt a szót veled. Ja, az Ambit. Szafi hozta az Ambit, nem tudom honnan. Nektek amúgy melyik a kedvenc hepatitis vírusotok? Az meg. Kedvenc rovar? Már értem. Kedvenc rovar? Látod? Már el is ment 2 ember. Nem ez a lényeg, azt mondja, aztán írtam, ja igen. I can imagine, yeah. Since then, it operates on... The old click is still clicking, right? Yeah, the club was renamed and remodeled. Everyone knows she was Ibn's lover, but she's not your usual canary.
She didn't get involved in Ibben's dirty dealings. Sanzonfruska. Then how exactly does she fit into the picture? Check this. A few months ago, the old rat pulled out of his own businesses and gave control to Mongrel Mick and his mob. Mongrel Mick? Doesn't sound familiar. Mick the Marauder ring a bell? Damn, that little monkey came this far? I think that little shit took advantage of Ibben not being himself. De kedvelik. Olyan póló is kell. Kedvenc rovarod? Te vagy az a lila kis izé. Nem, az a lila kis izé egy pohár, amit elegánsan lever az asztalról. Ki nem árulta még el, hogy mi a kedvenc rovara. Szerintem, hát azóta sok új ember jött, mind elárulhatná. Hadd rakni egy elefántot a háttérbe. Szocske. Szocska. Which has something to do with this Natasha, right? That's my guess. Thanks for the straight dope, Zip. We owe you one. One? You owe me the price of a new coffee shop, remember? Okay. Whatever you need. Just call us. I cluck and will. Thanks, pal. Hey, I'm not your pal, Marty. Oké, ez ennyi? You sure talk a lot. Még lehet, hogy beszél. Erről, hogy te megmondod. Neked ki a kedvenc gyártásvezetőd? Maybe the past is haunting me. Once a rat, always a rat, right? Miről beszéltek? Oh, come on, Zippy. Don't be so hard on yourself. You got out in time, and you've been living an honest, ordinary life since then, haven't you? Yeah, right. How lucky am I, eh? It's more than what many others get, believe me. What's this no insects allowed shit? You're not like that. Rovarokat nem szolgálunk ki. What do you think? If I let one in, all of them will follow. And then I can forget my regular clientele for good. What clientele? There's no one here. That's it. Would you take even that away from me? Még a semmit is elveszik tőle. De meleg lett. Kell egy kis oxigén. Mi az, hogy van? Mindenkinek kell. Micsoda? Van kedvenc rovarod? Egyértelműen a vasas jocó. Mi? A bicskás gesztus se rossz. Gusztus. Mi a tökömről beszéltek? Na ez még mit beszél? Oké, ez már csak ismétli önmagát. Have you ever been to that place? Of course, 100 times. Everyone who matters in this city's been there. Sorry, guys. But then, it had a different name and a different owner. Business affairs, right? Yeah, that was the dark era, Sonny. I don't want to talk about it. Roger that. I've got to say, you've revamped the joint pretty well. Yeah, after you trashed it, I had to. Darabokra pofoztátok. Look, I'm sorry, Zip. That ocelot and his gorilla. Acelot, tessék, itt az acelot. Vagy ocelot. Baboon, not gorilla. Fiám volt. Whatever. Sonny. So you owe me one until about the end of time. But I'd settle for you washing up here for a few years after retirement, Sonny. Mind your tongue, furball.
Heh. So, Ibben's gone insane. Love will kill you in the end, they say. Seems like everyone's in a poetic mood today. You're one to talk, by the way. Huh? Why? So, about that woman. Is she really that dangerous? What woman is it, huh? No, Zip. I mean, really dangerous. She's got the most influential gangster of the city wrapped around her finger. She calls him her little furball. How dangerous do you think she is? You didn't get any younger, pal. You're telling me? You look like you haven't had a good night's sleep since forever. To be honest, I've never had a good night's sleep in my life. You will when the big sleep comes. And what are your plans? Dying behind the bar? Of course. You got a better idea? A couple, yeah. But somehow this suits you. You know what? Your mother's a goat. Kecske anyádat. Ez mi? Ez, hogy a kecske anyádat. Oké, It didn't mehetünk. look like this last time. Yeah, because last time you tore it out and beat that baboon. Amikor kitépted, és azzal ütötted agyon azt a páviánt. Hát ezek kész vannak. Miket írtok? És a párod mit szól hozzá, hogy szimpatizálsz egy rovarral, ami szex után lecsapja az ura fejét? Fú! Az a izé, nem? Az a sáska. Zsó azt mondja, egyébként ez egy rettentő nehéz kérdés. Szú. Nem kérdeztem meg. A kakas viadal. Ja, ezek nagyon szivatják egymást. Szerintem MeszQ ezek után nem mer szólni semmit. Az utódvállalás áldozatot követel, az, hogy le lesz harapva a feje. Ez az áldozat. Oh yeah, I remember now. Megyek tovább. So that's why Zip remodeled the whole place. He had to. We didn't leave much of it standing. If I didn't know how nice we are, I'd almost hate ourselves. Welcome to the club, partner. What's that smell? You know, I don't want to know. Zip once had Marty do the dishes because he tried to take off without paying. That was one of the best days of my life. Jó, akkor itt már több cucc nincs, mi? Akkor megnézzük a bejegyzett sok cuccot. Ja, aha, hogy ne egyék meg egymást az állatok, azért ettek műhúst. És akkor ragadozók fogyasztották, tök jó. Hát rovarokat meg utálják az állatok, ezt azért zárták ki. Csoda sztori. Millions énekes sztárja volt. Ja. Na, mit tudtunk meg a Patkiról? Furcsán viselkedik. Saját üzletéből kivonja, hogy azért egyszerűbb örömének éljen, ezzel nem is lenne baj, csak hogy ez nagyon nem rá vall. Szuper. Mi van még? Mosómaciról. Kapcsolatai mindig adottak, érdemes kérdezni az időzet saját. Jó. Könnyen lehet, hogy két oldalnak. Ó,
Jó van, akkor erre jobb, ha figyelünk a mosómedvére, hogy ez gyanús. Ja. Oké. Hol lehet? Ez mi? Ja, ez megmondja, hogy mik vannak, ha hülye lennék. Oké, hol lehet kimenni? Zip once had Marty. Oké, lehet, hogy most hülye vagyok. Ez még esetleg mondana valamit? Szétkérdeztük. Mondjuk miért a plafonon lehetne kimenni? Mi ez? Mit nem kérdeztünk még meg? Zenei, kávé, poszter, menü. Ja. Gondolom így lehet. Nem. Nem. Na menjünk a cárba. Hát jelenleg megy a nappali is. Midnight had passed, and the intoxicated madness kicked in. We could only crawl along Shalva District's main streets. Akkor azért van olyan sok néző, mert ti vagytok 3. The city's heart beat differently. Ancient buildings were defaced by neon signs and billboards, like half-drunk lovers on a fine leather sofa. Great old houses neighbored by garish modern blocks. A place that makes the head hurt. The Tsar's huge neon sign was visible for miles. A blazing red sign advertised tonight's main attraction, the amazing Natasha. Cops were never welcomed at places like this. I hoped we were too late for the show. We had to be inconspicuous, but it was never easy with this bird mountain by my side. Ah, so this is the famous Tsar Club. Azt de keményen nyomjátok. Mindenki párban nézi. Szóval. More like infamous, Marty. It's not for our kind, that's for sure. And I don't mean that they don't like foul here. Well, at least we don't have to be afraid that they see you as a detective, Boss Bird. Very funny, Marty. So what are we gonna do now? We find Natasha, the broad who sent me the message, remember? But first we need to get into the club. And Marty, please, don't monkey this up. Excuse me? On behalf of the well-respected and noble primate community of Clawville? Cut the crap, Marty. Let's focus on what we're here for, okay? As you say, Boss Bird. De ez nem olyan gameplay. Én direkt olyanokkal játszok, ami inkább ilyen logikai, vagy keresgélős, vagy nem ez a kill-kill, hanem az ilyen sztoris játékokat. De egyébként én sem vagyok a folyamatos gameplay néző. Talán kaja közben szoktam, amikor mindegy. Jó, előbb megnézzük a felesleges dolgokat. You know, seeing this, I can't wait for the show. The girls? New Year's Eve's once a year, right? And we're not on duty. Have I asked how Laura's doing? Whoa, hey, I was just kidding, okay? My relationship with Laura is unwavering, like the rhino beauty on this picture. Interesting taste you've got.
feathers, scales, or dermal armor, a lady's a lady, my friend. Thank the wild gods for self-sacrificing gentlemen like you. Ja, középen a rinocérosz van tényleg. Hát ez kurva jó. Jaj, de közel van. Tudom, honnan jött a Skies. Ja, igen, van akinek egyébként nem jönnek be ezek. Keletidő még összeraktuk. Ő a párod. Igen, én össze se tudtam rakni. Honnan raktátok össze? Miből? Na, jó, akkor innen kijövök. My city is on fire. Yeah, This is it. It was on the flyer from Deborah. Maybe we'll get to hear it, if we're unlucky. From none other than our secret employer, Natasha Katsenko. Ah, a job with benefits, huh? Don't be tasteless. Oh, I get it now. The title. Did you ever think of being a detective? Ah, very funny. My city is on fire. Ah, okay. Oh, did you ever? Ah, very. Ja, ott van a kilépés egyébként a Dumából. Mindegy. One day neon signs will cover the whole world, I'm telling you. You read that in some kind of science fiction book? No, it's just what I think. Oh, so you have your own thoughts now. The world's really moving forward. Hát ez kész. Look off, Sonny. Szivatja. Huh, I like this. Why is that? I don't know. 'Cause it's moving, I guess. Mozog. You're a simple bird, aren't you? Egyszerű egy madár vagy te. Yes, I am. Eppur si muove. Oh, bless you. It means, and yet it moves, bird brain. An old wolf named Galileo said that. Oh, I see. And what did he mean by that? Dunno. I think there was something wrong with his stomach. Ouch. That's cool. Eppur si muove. Oh, bless you. Okay. Do you remember when the Clawville Chronicle was a really high-quality newspaper? You mean when they wrote something about us daily? Yeah. What exactly happened to them? Well, they got bored with us, Marty. And to be honest, so did I. But still, here we are working together again. Yeah, hilarious. Tonight, maybe we'll be on the front page once again. Oh, God forbid. Tonight, maybe we'll be on the front. Na, akkor szétnéztünk mindent. Baromi jók a fények. A színek, rohadt jó az egész. Azt mondja... Mit mondasz, MeszQ? Te azt se tudtad összerakni, hogy Susi a feleségem, miután 3-szor leírta. Nem írta le 3-szor. Így nem írta le. De ez nem igaz. Rágalom. Hey, that's your old friend, right?
Wait, what was his name? Lawrence? Lamar? No, Liam. Lewis. Yes, it's him. Hamilton. To be honest, Sonny, I always thought that guy's not all there in the head. Nobody's perfectly sane in Clawville, Marty. But if not for this old rabbit, I wouldn't be here today. I'll never forget that. Should I thank him for that? Or kill him for it. You're reading my mind, boss. You'll see. Is Lucas really such a big fan? Lewis. And yes, he's got the whole Chicken Police book series. Damn his taste. Is Lucas really such a big fan? Miért nem teszi ki, hogy már nem lehet? Sonny, my dear friend. Ez is jó tud beszélni, szegényke. Csak kétszer, de egyben benne volt, hogy gyerekünk is van, na mindegy. Tényleg? Innen nem olyan könnyű ám összerakni, főleg amikor valami maketten dolgozom, és fogalmam nincs, hogy merre vagyok. Akarsz egy téót? Hi, Lewis. This is my partner, but I'm sure you already know. Ez jó. Jó ez a game. You have no idea how happy I am to meet you, Mr. Marty. I'm a big admirer of your work. Szafrika. Köszi. Pleasure's all mine, Lawrence. Lawrence? Anyways, so, the legendary Chicken Police back together? Isn't it amazing news? Don't ruffle my feathers, Lewis. Those days are long gone. We're just here for the entertainment. Or something like that. I see. That's a shame. Mindenki téót kap. Nem tudják, nem tudnak bosszulni. Nyomok egy full screen-t, és akkor nem látszik. De te nem tettél semmi rosszat. Csak elegánsan kihátráltál mögülem, és bejelezted, hogy én is mondtam, hogy Gyogyi. Egy Gyogyi a csávó. Nem tud olvasni. Ami amúgy jogos. See you inside? I have something to do, my pal, but I'll try to make it for the main event. Okay then. Catch you later, pal. Jó van, semmi gond. Csak viccoltam. Jaj. És akkor ezt kiverítettük? Let's not bother him again. Oké, egyelőre ez a lassú többet. Jó. Na mit tud ez That a gólja? fella's built like a brick shithouse. Fickó. I don't think we'll be able to just sneak past him. Wanna bet? Not today, Marty. I'll Remember, see it. we must avoid suspicion. Okay. No trouble. I get it. It's okay, Bertha. Maybe next time. Semmi feltűnés, és előkapja kurva nagy bordályt. Szevasz, Lord! Szia! Ez rohadt jó. Csak semmi feltűnés. Lajosan nyúl. Bosszuljam meg, hogy leszóltak. Persze, hogy te vagy a memóriám, de a memóriám az jótékony. Néha nem hoz elő olyan dolgokat, amiket nem kell. Erre van a fedje homály doboz. Mindegy.
Szaffik is azt mondja, egy vadkacsa. Vadmacska. Vadkacsa. Nem érted, mi? Sejről Berta mi van? Mi van? Szóval, nothing. Just the wind. És már el is rakta. A szél fúj. Did you bring Big Bertha with you? God, no. What are you thinking? What idiot would bring a shotgun to a club? Was that a rhetorical question? This is... Honestly, I think these types of women only see faceless tuxedos, cufflinks, and wallets. And in the mirror, they're just brooches, necklaces, and earrings. Szia, nagy cica! Te mikor jössz a játékba? Don't be so radical, Marty. They're women. They live by different rules. That was kind of deep. It's not. Just bullshit. There's more where that came from. Ooh, teach me, master. When you're old and wise like me, you'll realize none of it is worth a damn thing. Wait, that was deep again, right? Maybe it was, Marty. Maybe it was. Amazing. Let's not bother her. Okay. Raid? Raid se. Mi van? De, mi van? A főszereplő. Ki? Stripper a játékban. Ez itt a strip bar. Mindjárt megyünk be a Didi bárba. Bár lehet, hogy itt hagyjuk abba, mert letelt a 3 óra. És már elfáradtam, de azért a Didi bárba bemegyünk. Isn't that the new... It is, Marty. A brand new 942 Silver Hawk. Haven't seen such beauty since I left Averia. Of all that's furry, whose is it? Maybe it's Ibn Wessler's. I guess he's no paper tiger. Yeah, he sounds like a fellow who drives around in one of these. Lucky bastard. What a beautiful car. A work of art. Seeing it and thinking about my little rusty Cobbett breaks my heart. Ah, don't torture yourself, Sonny. Only way we're ever gonna drive one of them is if we sign up for the mob. Maybe it would be worth it. I think we'd be great gangsters in another life. Beautiful car indeed. Okay. Na, akkor már csak a kidobó csávó van. Kenyér kell, gyalogolt. De nem tudom hova ment. Itt ment egy kört. Ja, ott van. Most meg azt hiszi, hogy valami akció van, mert már jön ide. Fáradt vagy gyerek, aludni akarsz? Szia. Ó, álmos a gyerek. Szeretné látni vetköző tyúkokat? Mi az? Sztár vendég. Hát sztár vendég lesz, de az... Ne! Hé, megy bele fejjel a vizembe. Ne ígyad már vízemet, van kint vized, oda menjél inni vizet. Szopkodja ki a vizet a poharamból. Bocsánat vagyok, csak Suzy ilyenkor mindig megüt. Itt van. Hello!
A gyerök. A kicsi gyerök. Hazudik természetesen. Hát azt innen nem lehet tudni. Én már fel is hívom a férfi védőklubot. 555001. Halló! Nőver férfit. Még előbb ez. Mit mondta ki? Look at that guy. That's not a guy. That's a demon. Straight from the dog-eared pages of a cheap detective novel. Yeah, I bet his name's Bill. Nah, he's definitely a Bob. Egyértelmű egy Bob. Öcsém, ne feküdj a billentyűzetre? Ne feszülj neki! Most megint azt csinálod, ami nem jó. Hát hülyét kapok tőle. Elkezdem húzni lefelé, és ő még erősebben tódul rá a billentyűzetre. Kis majom. Meg rágót köp a hajamba, és lekokiz. $5 for Bill? Okay, I'm in. Na, hogy hívják vajon? Jeez, look at that guy. That's not a guy. That's... Jó. Hát akkor beszéljünk vele. Howdy, pal. Hello, pajtás. Na, hogy hívják? Gentlemen, how can I help you on this wonderful chilly night? Az az akcentus. We're expected in the VIP lounge. My apologies, but I don't remember ever seeing you gentlemen here before. May I ask? Now stop right there, big guy. I get it. Yeah, I know exactly how this works. So what do you have to do to get in? Véletlenül elnyomtam, bocs. Nothing's easier, sir. Are you on the list? The list? Yeah, don't tell me you forgot. I'm afraid I did, Marty. Sorry, big guy, but I'm pretty sure we're not on the list tonight. That's a shame. I'm really sorry, sirs. In that case, you can't come in. Yeah, right. Thanks. My pleasure, gentlemen. Olyan kedves kidobó. Örülj nekem, hogy van be rágót köpni. A kopaszodás nem vicces. Hát nem. Szóval be akar szállni a chatbe. Ki ez a vegita, aki kopaszodott és menő volt? Csak én nem tudom. Just one more thing. This list of yours. Where should we sign up again? I'm afraid if you don't know, it's not my place to tell you, sir. Excusez-moi, the regulations, you know. You hear that, Sonny? Kácska. Majd így előkerül Berta. De nem, mert feltűnés nélkül kell bemenni. I'm gonna lose my crest from this guy. Just wait. Just don't get too excited, Marty. Not tonight. Anyway, thanks, pal. Yes, gentlemen. Hey, big guy, what's your name again? Na, most fog kiderülni. My name is Archibald, sir. Archibald Conway. Archibald Conway. Nem nyert egyik Well, sem. that's not a Bob. Hát nem egy Bob. Excusez-moi, monsieur. Archie, what? No way, that's not even a real name. I'm sorry to disappoint you, sir, but my name is Archibald Conway, without any doubt. Blackjack Conway to my friends. Pikachu. Well, thanks, Blackjack. It was a pleasure. We'll be on our way now. Oké, na így kéne kiszürkülni, amikor már nincs. Pofázhatnék. Look, I really don't want any trouble, but... It is even more inconvenient for me, sir, but
This place doesn't like coppers. Forgive this slang. I can't let just anybody in, and there are some I'm strictly forbidden to. Milyen elegáns. You have to understand. Meg itt a Dragon Ball legmenőbb karaktere. Ja, hát akkor... Listen here, you cow. Do you have any idea who we are? You ever read the papers? Of course, I know who you are, sir. I read the news and more, and I must admit it's an honor to meet you in person, Mr. Santino Featherland and Mr. Marty Machikin. The Bell of the Pantheress is one of my favorite books. Oh my God, not the books again. So it would be terribly inconvenient for me if I had to use force on you, gentlemen. What did you just say? Relax, Marty. This guy has chicks like you for breakfast. Thanks for the information, pal. Have a nice night. Thank you for understanding, gentlemen. And forgive me for my austere composition. No problem, Shakespeare. Szóval közöm nincs a Dragon Ballhoz, úgyhogy nem csoda, hogy nem ismertem. Én megállapítottam, hogy a macska fejű póki 8 szemmel igazán cuki tud lenni, ha rózsaszín. Mi van? Say, big guy, is this your job? To stand in front of the club and keep out decent fellows like us all night? Not entirely, monsieur. My employer has many other kinds of jobs for me. He is quite creative in his field, I must say. Like? Like what? Exactly. Sorry, monsieur. I'm not, permitted to say anything more about the matter. Regulations, yeah, I know. This bullshit just gave me a headache. So sorry to hear that, sir. Say, big guy, you know Mr. Lewis Hayworth? But of course, Mr. Hayworth is an impeccable gentleman, and also a frequent visitor of the club. Is that so? Good to know. And? I'm afraid that is all, monsieur. Ugye? Én is ezt akartam kérdezni, Lord, hogy mit szívott. De én sejtem a kihívása, mintha valami hasonló lenne. What can you tell me about the first lady of the place, big guy? You mean Miss Natasha Katsenko, sir? You're right on point, pal. Nothing you don't know already, sir. Just try me. Well, she owns the place. And, that's it? Well, that's, unbelievable. Pardon, monsieur, but I'm not permitted to say anything more. Oké. Na mi lenne, ha nem mennénk be? Mert én már mindjárt megbakkanok agyilag. Hanem eljutottunk idáig. Ott 8 lábú kaktusz van. Jó, igen. 8 lábú kaktusz. Póklábú van, nem 8 lábú, póklábú. Én azt hittem, az egy olyan típusú kaktusz. Tehát, hogy van ilyen típusú kaktusz, ami póklábú kaktusz. Pókláb kaktusz. Szóval mi lenne, hogyha legközelebb mennénk be a Didbárba, mert ott szerintem folytatódik nagyon hosszan, és ott már elkezdünk belebonyolódni a helyzetbe. Még elolvasom a maradék cuccot, amit megtudtunk. Ez a úton álló, ajtóban álló, akkor amint egy hegy úgy beszél, mint egy költő, és istálló szaga van. Nagyon jó. Szerkú bejelenteni a szobrozó, 2 ajtós szekrényen, valószínűleg egyenesen Wesslernek jelent. Nem mereslet különösen kiművelt és választékos szókincse van, szuper.
Most leglátogatás alapján. Ja igen, ez az újság közölt először a csirkekapókról cikket. Aha, jó. Mi az, valami születésnap van? Elképesztő ordibálás megy kint. Ilyen húhogás. Hí, meg ilyenek. Szóval nem kocsmás késelés. És szívesen oda. Tegelmes, gazdag füregen. Szinte minden más meglehetősen semlegesen. Jó. Oké. Naszhauval. Mit mondtok? De a póknak 8 lába van. Tart ma már a tudomány. A 8 lábú pókoknál. Minden undorító, ami hasonlít pókra. Hát, vagy legalábbis parát ver az emberbe, keményen. Hát ott te már nem vagy undorító. Mi van veletek? Na, jó az úgy, hogyha folytatjuk. Folytatjuk a legközelebbibe, mert azért így is elég messze jutottunk. Nem tudom amúgy, hogy mennyi lehet belőle, fogalmam nincs, hogy... Van valami storybook, vagy nem tudom mi, hogy... Ami megmondja, hogy mennyit játszottunk. Vagyis, hogy hol tartunk a sztoriba. Marha jó a design, nagyon-nagyon tetszik, annyira minőségiek a képek. Baromi jók. Na, nem mondtok semmit? Vagy mi van? Kezdjek nyikorogtatni hungarocelt a mikrofonba? Vagy tényleg mi van? Lehet kotlódni elfele. Azaz. Kotlódjunk elfele. Aztán vacsorázzunk, meg ilyenek. Mondjuk én bolonyait fogok vacsorázni, és azért az elég jó. Van belőle 10 perc? Ja, szerintem is. Hát ha tudnám, hogy mennyi van belőle, akkor nyomnánk tovább, de szerintem az a játék ez hosszú, mert még el se kezdődött a sztori. Gyakorlatilag még csak felderítettük körülbelül a környezetet, egy-két embert. Úgyhogy embert, nem embert, egy-két szereplőt, még csak a szereplőkről tudtunk meg egy csomót gyakorlatilag. Maga a szál, az ott kezdődik el bent. A titkos szál. Nem mi streamelünk, te döntsd el. Jó, de hát, hogyha akarjátok nézni tovább, és nyomjuk még... Jó, én fáradt vagyok, csak hogy mit tudom én, hogyha többen akarják, hogy nyomjuk, akkor nyomjuk. Én akár meg is döglök, értetek? Megdöglök. Azonnal. Nem. Mehet éjfélig, nagyon jó. Ja, én se tudom, de azt tudom, hogy ott kezdődik bent a sztori. És onnantól szerintem még rengeteg gondolkodni való jön. Éjfélig akkor se, ha bírnám, hát az még mennyi? 6 óra stream lenne. Mondjuk lehetne ilyet, hogy végigjátszani fullba egyszerre. Döntsön a perec. Az hogy? Hogy tud dönteni a perec? Tényleg a plüssperec, el is felejtettem, a plüssperecet kell szerezni. Plüssperec. Na jó van. Nyomjuk majd később. Nem tudom, hogy kell szavazást csinálni. Ahhoz kell valami plugin, nem? Vagy van itt valami ilyen, hogy szavazás indítása? Nem. Én állítottam meg, mert ide kattintottam. Szóval fogalmam nincs, hogy hogyan kell szavazást. Ja, hát egyrészt az, hogy fáradt vagyok, egy
Hát azért már fáradt vagyok, mert délelőtt kicsit kemény volt ez a dupla kihívás. Meg az, hogy bent jön a jó sztori, és nem szeretném azt, hogy ilyen kornyattan menjünk neki a legjobb résznek, ami jön, hanem frissen. Varjak-e a vetésben? Azok. Szuszi nekem nem engedi, hogy lássam a Kebel klubos részt, azt mondta, nincs nincs Didi bár. Fenébe. Majd kikockázom, neked külön kikockázom. Szafi, majd megbeszéljük, mert van egy ötletem. Van egy ötletem a perecre. De az ám profi perec lesz, csak mondom neked. Csak még ki kell találnom, hogy de... Illetve majd megbeszéljük, hogy lehet-e ilyet csinálni, vagy nem. Oké. Na, legközelebb folyt köv. Így van. Megnézem, hogy kit tudok. Illetve előbb ebből kilépek úgy, hogy vajon elmenti? Biztos elmenti, ez egy kurva jó játék. Rohadt jó, egész egyszerűen rohadt jó ez a design, hogy ez hogy ugrott be valakinek, hogy ilyen hangulatba baromi jó. Imádtam az ilyen filmeket is, nagyon szeretem. Úgyhogy most ilyen filmeket fogok nézni. No, megnézem, hogy... Igen, volt itt nekem egy billentyűzet kiosztás, hogy segítsem magamat, de felesleges volt. Szóval megnézem, hogy kit tudok rédelni. Hát ha van valaki, aki pont a Didi bártól folytatja ezt. Ekkora hülyeség. Tuti, hogy nincs ilyen. Kicsi, te is menj ki, légy szia. Mindenki az én vízemet issza. Jaj. Hát... Mogács van. Fortnite Budavezér, meg általános csevegés, nem tudom ki a Barbara, őt ajánlja be. Aha, ő tényleg csak beszélget. Virslis papucs, Alien Isolation, Isolation. Vagy mondjatok valakit, aki jó. Tiltott a chaten az erőszak. Mindenhol mindent tiltott. Ez biztos nem mérgező. Mi az? Ne üss meg! Ne üss! Ja, nem ér annyit, így van. Kettesével szívgyógyszerezzek. Még mindig nem fogadták el a szívgyógyszer ikont. A Rita... Megnézem, akit ajánl Zsó. Mert ez, akit én néztem, illetve nem ez, bocsánat, ő, akit néztem, ő... Ó, ő éppen rajzol? Mondjuk őt megnézném így levezetésképpen, hogy ő mit csinál, egész jó. Na. Szerintem most szaggatnálatok, mint az állat. Keressük meg a flagmagrafit. Nem. Megnézzük őt. Rita Rillét. Remélem jól ejtettem a nevét, ha nem, akkor bunkó vagyok, meg amúgy is bunkó vagyok. Mi ez? Parade. És ő. Oké, na, srácok. Tök jó volt ez a játék, nekem tetszett. Folytatjuk legközelebb, hétvégén no. Hétfőn nem tudom, mit csinálunk. Hétfőig eldöntöm. Mert itt több projekt is áll hirtelen, amit szívesen elkezdenék, de az a baj, hogy mindegyikhez hiányzik egy-egy apróság. Ha más nem Robi, ha más nem, akkor kihívásozunk. Mindegy, majd kitaláljuk hétfőn. Vagyis tiltott a chaten belüli erőszak. Mindenféle erőszak tiltott. Én téózhatok.
Azért is isszák a te vizedet, mert az biztos nem mérgező. Így van, az nem. És megint jó, oké, na, jó volt, köszönöm, és akkor megyünk ő hozzá a Rita Relayhez. Na, sziasztok, jó volt, köszönöm, hogy itt voltatok, csá. Nyomok egy kilépőt, aztán utána.